Ki úgy véled, nyomodhatsz a világnak, kérdezd a szőnyeget, mely dupla lábad nehezét unja, s rímét ismeri. Marad-e rajta valami magadból, vagy csak az utcán cipődre ragadt por, amit emlékül továbbadsz neki? Aztán menj ki és kérdezd meg az utcát, melyet, hogy égve és merengve futsz naponta többször, hogy már azt hiszed minden ház lelked mély színeit itta, s lelked rongyait lengi mindenik fa, s a sarkiszél is téged sziszeg. Kérdezd és olvasd, amit rájuk írtál, s vedd ki a szélből, mit beléjes írtál, mint gramofonba, mely megőrzeni. Miről beszélnek? Régi botthonodról, s a vadhegyekről, melyek alul egykor közéjük jöttél, s amelyek felé emléked visszanéz közülük. Ez vagy te! Ez az emlék, egy csöpp fogaros vagy Pest közepén. Azt hordasz és vetítsz, s a hárnyat festesz a város falára, az csak a hűvös havasoknak árnya, mely rád és amelyet közvetítsz nem. Hiszen ott is csak valaki voltál, és a hegyekkel egy csak ott se voltál. Mi voltál ott? Keres tovább magad. Ott nyájas szülőtőkéket cipeltél, és a barbár csúcsoknak nemet feleltél, mert szülőföldet felelt általad. A nagyapád háza, és a szelíd Dunán túl. De abban se lelheted igazán magad lelkét lázadó siheder, Más voltál ott is, más táj, messzebb utak voltak még, amik rajtad áthúzódtak, s csak posta tudtál lenni és meder. Életed gyenge szállam, amelyel szűnek a tájak, s muldobb hurkot a jövőnek. Amit hoztál, csak annyira tied, mint a por, mit a lábad a szőnyegen hagy. Nem magad nyomát veted, csupa nyom vagy magad is kita, holtak léptevet.